Chat is open to everybody, so enjoy connecting there. And Ron, you are almost recording in progress. Okay, guys, glad to have you with us. Jó estét kívánok, örülünk, hogy itt vagytok. Wednesday, well, I guess it's your evening, my noon. Szerdai esti But in any event, glad webináriumunkon to have you. We have actually a special van egy guest with us különleges today. vendégünk ma este. And that's Hallottok George engem, Wright, magyarok? the president George of Wright, Olympic Art. a cég And George is going to join us igazgatója. just for the Köszönöm szépen. beginning here. I have a lot of stuff I need to share with you. Sok So dolgot much szeretnék exciting veletek things megosztani that ma I este discovered. is. And I want to share with you and have you kick the tires and try it out. In Szóval fact, akkor rather than do my disclaimer right now, mielőtt, let's go ahead tehát ahelyett, hogy a nyilatkozatomat tenném, most and átadom a talk to us. szót And I think azonnal what George is George-nak, gonna, hogy mondja el, share with amit us szeretne. is, Szeretném megosztani veletek the valamit, history of what happened last month with the company's annak promotion a történetét, and how hogy mi is successful that történt a múlt is. hónapban. And Egy also he wants to introduce to us versenynek az some eredményét fogja specifics hirdetni. of the slow down. okay. Well, it's the specifics of the new promotion. Okay. És egy új promóció Starting is out kezdetét and vette over the február next few 1-ével. months. So, George, I've already got called on talking too fast, so Na, it's szóval your engem már turn. leállítottak, hogy Okay, so I'm lassabban gonna turn time beszéljek. over to Most you. akkor te jössz. Oh, well, thank you. Nagyon And köszönöm. I'm honored to be able to Megtiszteltetés, speak to this hogy group. beszélhetek ma hozzátok ebben az Thank you teremben. for allowing me to have Köszönöm, hogy just a ide few minutes engedtetek, to csak egy talk a pár little percre, bit hogy about beszéljek the egy kicsit exciting arról az izgalmas business and üzleti marketing promotions marketing that we have at promócióról, Olympic Arc. ami itt van The biggest jelen blessing of pillanatban. Olympic Arc is Nagy not only is it an áldás amazing a Olympic technology Arcnak, ezért to a help us improve technológiáért, our ami wellness, segít it also bennünket, allows us to help és other people. lehetőséget ad arra, hogy más And embereknek the is segítsünk business vele. of Az Olympic üzleti Arc lehetőség a Olympic Arcnál is built to help reward that arra activity. épült, So, hogy díjazza, during the értékelje month of azt a January, tevékenységet, hogyha we valaki had ezzel a így is wonderful foglalkozik. A promotion januári hónapban csodálatos for promóciónk volt, a and we had csatlakozási some verseny. fantastic results. Fantasztikus eredmények In születtek. multiple places. Our first place winner Sok, tehát az was, első hely, tehát Edith nagyon-nagyon Simon. She szoros is volt a actually verseny. in Romania. Simó Edith, And so romániai congratulations. tagunk, aki megnyerte We ezt a had versenyt, gratulálom two neki. second place winners, Kettő both from második helyezettünk wonderful lesz, country of mindkettő Italy. egy csodálatos országból, Susanna Olaszországból Mello származik. and Susanna Claudia Mello Di Filippo, both és from Italy, Taglia De Filippo, shared in second place. ők második helyen And our third végeztek, place és a honors went harmadik to helyen Silvia Silvas Szilvia, in Szilvás Hungary. Szilvia, And so, szintén Magyarországról, neki is very much a gratulálunk. worldwide competition. It was very Egy exciting. nagyon And I izgalmas verseny congratulate volt, the világverseny. winners and Gratulálok a thank them for their nyerteseknek, és dedication and their efforts. köszönöm, hogy Starting ennek Saturday szentelték az morning, idejüket. Szombaton reggel, just past midnight, Friday night, Saturday morning, we began our new ugye ezen commissioning a period for the forduló week. időponton And for this week and seven nagyon more, there will be nagy 8 weeks in izgalmakkal total. követtük. Aztán most lett egy újabb, We are doing a wonderful promotion csodálatos which will promóció, help reward ami segít enrollers a who help their new csatlakoztatókat, affiliates, akiknél új csatlakozók jelentek meg, hogy jól el tudjanak indulni. Következő 8 hétben, hogyha csatlakoztattál valakit, és segítettél elérni neki a Fast Start bónuszt, akkor ezt meg fogjuk duplázni, ezt a Fast Start bónuszt. Ez egy nagyszerű módja, hogy segítsetek az alsó vonalatoknak, a partnereiteknek, hogy sikeresek váljanak, és ennek a díját hirdetem most. Prezentáció lesz, hogy hogyan lehet új partnert segíteni, támogatni. Lesz-e? Azt kérdezte Ron. Van prezentációm, amit nagyon szívesen odaadok, hogyha szeretnétek. Ha szeretnétek egy alsó vonalbeli találkozót szervezni, lépjetek velem kapcsolatba, és örömmel végigviszlek benneteket ezen a prezentáción. Pontról pontra.
és elvezetlek It's benneteket probably more than ennek what a we're going to be able to do sikernek az on our útján. call today. A mai But if célom, you would email hogyha e-maileztek, business küldetek egy call business at call, limbicarc.com. Let me put it in business the call at text. limbicarc, beleírom a chatbe, tehát business call at limbicarc, If you will email business that call, with a request, ja, business call, I will talk kukac you through the limbicarc.com. entire Aha, Fast Start program and the tehát enroller bonus that's associated with the Fast Start bonus. ezzel a I'm gyorsindulási happy to do it. We programmal want people to be kapcsolatban lesz ez successful a in their limbic business, not just with the verseny. wellness aspects, but also in the business side and the earnings Az and the üzleti rewards, oldaláról which creates is the win-win environment that we're szívesen looking for. tartok George, egy did you need to tájékoztatást. put that email into just for host and panelist or to everyone? Oh, you know what? I just put it to the hosts and panelists. Let Ja, me put it ezt to a- everyone. Aha, igen, csak a hostoknak, meg a fordítóknak osztotta meg, de bocsánat, most akkor mindjárt megosztja mindenki számára nyilvánosan. Did that come through? Okay. Rendben van ez így? Remélem látható mindenki And számára. so I can't tell you how excited Igen. I am. We have got some great new people that have Business been call, enrolled, kukaclimbicarc.com. and they're doing fantastic. Fantasztikus lesz ez az As időszak. enrollers, 8 we hét. want you to be excited about this Nagyon program as well. szeretnénk, If you'll hogyha go to your back office, csatlakoztatók, és ugyanezt you will see the érezzétek. rules of this Menjetek be competition. az irodátokba, a háttérirodába, és akkor látjátok ott a részletes információt, és tehát azt az információt, ami segít megérteni, hogy is működik ez. Nagyon izgatott vagyok. Tehát ez a következő 8 hétre fog kiterjedni. Ron, I'm not sure if you wanted to go more into that or if No, that was... I think that would you be available Friday to do the same thing on the Friday? Megtennéd ezt, hogy a pénteki találkozón is elmondod? I would be happy to do that Nagyon Friday, örülök neki, és and we'll megteszem go through this természetesen. again. And Még egyszer again, elmondom a péntekén, és please, még if you would egyszer, like more még egyszer, information hogyha további specifically információkra van that you can get, szükségetek, from your akkor back office, or bátran if you want more information, keressetek. feel free to send me an Küldjetek email, e-mailt businesscall@limbicarc.com, erre a and businesscall.kukaclimbicarc.com-ra. be Nagyon successful. szívesen, nagy örömmel segítek nektek, Okay. mindannyiótoknak. So, Appreciate it, George. Nagyon köszönjük, Hey, it's so George. good to see everybody. I Nagyon hope örülök, that hogy you guys látlak are doing benneteket. amazing. Csodálatos Thank you for munkát all of the things végeztek. you do for Köszönjük Limbic Arc. We are mindannyiótoknak. truly doing wonderful things to make this world a Csodálatos better place. I dolgot believe that. végzünk. So thank you. Okay. Nagyon Thank you, köszönöm. George, and we'll catch up with you for Friday. Jó, akkor várlak Thanks a lot. pénteken, és Okay, köszönjük. guys. Really Jó, appreciate that. nagyon That's great. nagy I know megtiszteltetés, we hogy had a George-ot number láthattuk of vendégül. winners last month that made A some múlt real serious havi money. So that was great that we have a new nyerteseknek promotion, and it nagyon pulls nagy us a little bit gratuláció. further into the comp plan. Although I want Ha you to tovább know, megyünk a kompenzációs the way tervben, this is designed, érdemes it doesn't tudni, get into the complexities of the comp plan. It's just the bonus portion of it that's ez easier to obtain. csak So a bónuszt let's go illeti. ahead, Tehát and nem megy I'm annyira going komplexen to bele, de a I bónuszt need azt to go to érinti a refer you következő 2 to havi my verseny. newsletter that I send out to everybody. Most akkor nézzük a And our legutóbbi subject hírlevelemet. is A témánk a mai estére is on is it possible to lehetséges-e stop megállítani bathroom trips? az éjszakai mosdóbajárást. Exciting information to Van share with you. jó pár I know nagyon a izgalmas lot of the stuff információm that I ezzel do kapcsolatban. is trial and error. Although the infoboost that I create is from Az great infoboost, research. amit kutatások What I'm alapján doing is hoztam I'm létre, taking research and I'm selecting és and pulling out of that kiválasztottam research the ingredients azokat that az összetevőket, these doctors have used amelyek and azok az scientists have orvosok, used to kutatók achieve a certain goal with the intent használtak, that és we might nagyon jó experience eredményeket a értek el similar vele. reality. And Én is sometimes it works, hasonlóakról sometimes tudok it doesn't. But beszámolni. this time it really Ez works.
esetben tényleg nagyon jól működik. Amit más emberekkel is megtettem, mivel hogy nekem nagyon jól működött, és kíváncsi voltam, hogy vajon másnál is ilyen jól működik, és akkor megosztom, mit tapasztaltam. A fő téma, tehát a mai nap ez lesz. Ezt majd a végén fogjuk megvitatni, de előtte nézzünk az egyéb dolgok köré is. Mielőtt kezdjük, a nyilatkozatomat meg kell, hogy tegyem. És korábban elmagyaráztam, hogy miért van erre szükség. Tehát az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA ellenőrzése alá, vagy bármely másik szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem célja, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget, fertőzést. Kérlek, hogy tekintsétek úgy, mint kommentár vélemény, ami személyes tapasztalataimon alapul, az alapján, hogy én a tudományt jelenleg látom. Ez az információ oktatás és információs célokat szolgál kizárólag. Nem helyettesítheti semmiféle orvosi tanácsot, diagnózist, kezelést. Ne hagyjátok figyelmen kívül a professzionális orvosi tanácsot, vagy ne késlekedjetek kezelést keresni azért, mert én bármit is mondok. Minden erőfeszítést megteszek, hogy valós információkat osszak meg, de nem tudok a esetleges hibákért felelősséget vállalni. Tehát akkor nézzük a hírlevelemet. Sok jó dolgot osztottam meg veletek, és ezek mindig a hírlevelem végén találhatók. Ezen a héten egy jó csomó infobusztot is közzétettem. Némelyik közülük új, mások újított vagy frissített változatok egy korábbinak, és van egy másik is, mert nagyon sok kérdést kaptam tőletek azzal kapcsolatban, hogy milyen információ tudna segíteni valamivel kapcsolatban. Szóval tettem oda egy másik infobusztot, és erről egy kicsit később fogok beszélni. Na, akkor nézzük. A végén a hírlevelemnek adtam plusz információkat olyan témában, amiről érdemes tudnotok, mert az életminőségeteket befolyásolja, és érdemes információt szerezni ebben a témában. Tehát megbízható forrásokból származtak ezek az információk, mint hogy az előző prezentációmban is mondtam, tehát első vonalbeli kiváló orvosok a világ minden részéről összegyűltek, hogy megoszták egy másik narratívát, amit ugye az 5 órás hírekben soha nem fogunk hallani. Szeretném, ha tudnátok, hogy amit nekünk mondanak, az nem a valóság. Mármint, hogy amit az 5 órás hírekben mondanak. Adok olyan információt, amit magatok is el tudtok olvasni saját épülésetek érdekében. Az első dolog, amiről beszélni szeretnék, az első infobusz, ami ott van a listán, mitokondriumok megújítása. Erről már a múlt héten is beszéltünk, és miért van most is itt terítéken? Mert miután legutóbb beszélgettünk, ahogy említettem, sok új kutatás jelenik meg mostanában, ami a mitokondriumok működésével kapcsolatos. A mitokondriumok az a hiányzó link, hiányzó kapcsolata az öregedés gátlás terén. Ugye energiát ad, energiát nyújt. Az ATP termelés során jutunk energiához. Mi történt? Minden különböző kutatási újságban ez megjelent, és most mindenki ezzel a témával foglalkozik, ezzel a mitokondriumokkal. Az elmúlt 5-10 év során a méregtelenítés szenáriója volt a fókuszban. Rengeteg anyagom van ezzel kapcsolatban is.
Most pedig a mitokondriumok, ez a fő téma. Miért van akkor ez itt megint? Kaptam plusz információkat egyéb tudományos újságokból, kutatóktól, orvosoktól, és hozzáadtam ahhoz a formulához ezeket az összetevőket, ez kb. 12 plusz összetevőt jelent. Szeretném, ha tudnátok, hogy gyakran teszem ezt, amikor találkozom valamivel, ami nagyon jelentős változást hozhat. Tehát visszamegyek a könyvtáramban, ahhoz az infobuszhoz, amit korábban megalkottam, és kiválasztom, megnézem, hogy milyen információ tartozhat ahhoz a bizonyos infobuszhoz. Ez is egy ilyen. Egy példa. Az első összetevő, a mitokondriumok megújítása, az acetil L-karnitin. Egy évvel ezelőtt kezdtem vele ismerkedni mélyebben egy kutatás során. Egy aminósav, ami a sejtjeinkben van, és hogyha nincsen ebből elegendő bennünk, akkor a mitokondriumaink nem fognak megfelelőképpen működni. Nem lesz elég energiánk. Azt találták, hogy az acetil L-karnitin az egy szállító mechanizmus, hogy a tápanyagok eljussanak a végső céljukhoz, ami nem egy egyszerű feladat, mert ugye az az útvonal, amin nekik végig kell jutniuk, 11 különféle oknál fogva blokkolásra kerülhet. Hogyha eljutnak a sejtjeinkhez, akkor hazaértek. Amire rájöttem, úgy gondolom, hogy az információ, amit kinyerünk természetes környezetből, az energia biomezőnkhöz adódik hozzá. Ez akkor történik meg, hogyha eléri a végcélját, elér a sejtjeinkhez. Ha a tápanyag eljut a sejtjeinkhez, az még nem azt jelenti, hogy a mitokondriumainkat is elérte. Az acetil L-karnitin, ez a szállító mechanizmust végzi, tehát a sejtektől a mitokondriumainkhoz is eljut. Akkor mi is ez a preferencia sorrend? Ugye, hogyha a hangminta alapján 80-90% fölött értékeket kapunk, hogyha ott van az acetil L-karnitin, mit jelent ez? Hogy a szervezetednek szüksége van rá, vagy nem kapja meg egy vagy másik okból kifolyólag, pedig ez fontos lenne. Ez egy kulcs tényező abban, hogy megkapják a mitokondriumaink a tápanyagot, hogy legyen energiánk. Van egy történet is erről, az acetil L-karnitin, egy alfa, valamilyen sav, egész történet van emiatt, emögött, hogy miért van ez. Nézzétek csak, mekkora ez? Nem tudunk végigmenni a formulán, a prezentációnk teljes idejében sem. Tehát ez egy frissített infobusz, kiegészített infobusz. Érdemes megnézni, anti-aging funkciója van, tehát öregedésgátló, energiát ad, és rengeteg egyéb dolog is, amit tud segíteni. Súlyvesztés, hogyha a mitokondriumaink nem működnek megfelelőképpen, akkor nem tudunk fogyni sem. Az immunrendszerünk sem tud működni enélkül. A cukorbetegség, rák és szívbetegség, ezek mind ott vannak, hogyha a mitokondriumaink nem működnek jól. Hoppá. Tehát ha itt vannak ezek az információk ezekből a kutatási lapokból, és
ennek alapján, ezek alapján készült ez az új infoboost kiegészítés vagy frissítés. Amikor hangmintát adok, akkor 50% és a fölötti értékeket veszek. A következő formula, amiről beszélünk, a vese megújítása. Ez a formula, ami ez a fő témánk ma. Látjátok, ahogy megosztottam korábban is, sokan fordulnak hozzám az utóbbi időben, hogy hogyan tudnánk megoldani a problémájukat, hogy állandóan mászkálnak éjszaka a WC-re. Hát ez elég sokaknál előfordul. Van a logikus magyarázat erre az lenne, hogy valamit a húgyhólyaggal kellene csinálni, a férfiaknak pedig a prostatával, vagy valamilyen fertőzés történhetett, vagy valamilyen gyulladás van éppen. Megalkottam valamelyik, tehát pár hónappal korábban egy olyan formulát, ami a húgyhólyaggal, egy másikat, ami vagy lehet, hogy egybe a prostatával kapcsolatos, a húgyutakkal kapcsolatos, és ezt is kipróbáltam. Őszinte vagyok. Nem nagy változást láttam. Hát lehet, hogy nem ez a megoldás, nem tudom. Szóval új kutatásokat találtam az elmúlt néhány hét során, és akkor kezdett összeállni a kép. Aha, lehet, hogy azt kellene kipróbálnom. Már megalkottam, nem tudom hány évvel ezelőtt, ezt a kidney repair, tehát vese megújító formulát, és ez a formula, akik itt vagytok velem, vagy itt voltatok akkor velem, ezt eredetileg egy olyan tanulmány alapján hoztam létre, nagyon egyedi történet kapcsolódik hozzá, egy 83 éves hölgyé, aki vesedialízisre járt, nagyon beteg volt szegény, nem működtek a veséi. Nagyon el volt keseredve. Azt úgy érezte, hogy vége az életének, mert hát az egész napját ezzel töltötte. Minden egyes nap kellett, hogy menjen a dialízisre, mert nem működtek a veséi. Tehát ez egész nap ezt csinált. Minden nap ez volt a napi programja. Aztán találkozott egy természetes gyógyítóval, mert ugye az orvosai, tehát az orvosok azt mondták, hogy ez így lesz élete végéig, ettől nem tud megszabadulni. Nem nagyon tudta ezt elfogadni. És talált egy férfit, aki azt mondta, hogy na jó, próbáljunk ki valamit. Ő egy természetgyógyász volt. 3-4 hónapig tartott ez a folyamat, és egy nap, és akkor amikor valaki vesedialízisre megy, akkor mindig ellenőriznek, hogy szükség van-e rá. És amikor egyik nap bement, és a technikus azt mondta, hogy ha erre nincsen szükséged. Ő nagyon meglepődött a hölgy. Aztán megy másnap, ugyanaz az eredmény. Azt mondja a technikus, nincsen rá szüksége. Szóval 1 héten keresztül ment mindig, és egyik nap, tehát minden nap azt mondták, hogy nincs rá szüksége. Mi történt? Az egyedüli különbség az volt, hogy gyógynövényeket használt, amit ez a természetgyógyász javasolt neki. Először is méregtelenítés történt, ez a méregtelenítő mechanizmus, és a vesetisztítás. És ez alapján hoztam létre ezt a kidney repair formulát. Tehát, és aztán az új információ is napvilágot látott, ami a mitokondriumokkal kapcsolta ezt össze. Tehát ez a most megosztott vese formula ezt a plusz információt is tartalmazza. Tehát akkor megosztom veletek, hogy is tettem ezt.
Ez egy nagy to formula, spark scan it and take the top. Sparks, tehát hangmintával kell ezt is, és 50% és a fölötti értékeket What really happened mutató next összetevőket is, and this is what did it. betipálni. Another, Mi is ez? Another formula Egy másik formula came to me, jött el, and vagy it has to do with talált meg, circulation. ami a And it's keringéssel from kapcsolatos. one of the docs that I follow out there, and És I itt borrowed is rájöttem his information. összefüggésekre, But it was a new thing. It was de ez új dolog circulation volt, that was associated with keringés, ami the összekapcsolódik lining a of your capillaries and your veins and your arteries. kapillárisokkal, Oh, by the way, vénákkal did you is know összekapcsolódva. Tudjátok, the endothelium, it's called the endothelium. En- Okay? It's the endofélium, lining of all ez those vessels. az erek Did you know that és the lining of all those vessels in your body, tehát az if you were to összes spread it ér out, a this will szervezetedben blow you away, is the size of a, approximately a olyan football field. akkora, It's tehát ez huge. ennek a, I mean, doesn't hogyha that blow you kiterített away? mérete, That's akkora, mint big. egy futballpálya. But anyways, they discovered Arra jöttek rá, hogy amikor they could correct the inflammation a associated gyulladás with megjelenik, the lining of all these akkor arteries and veins and ez capillaries. mindig ott van ebben az That endotéliumban valahol a circulation hiba. improves significantly. In Akkor fact, they a found that keringésre people who have ez blockages, this is what caught my nagy attention. hatással van. People who have blockages Tehát in their, akiknek blokkolva like van, neuropathy, things like akiknek that, blokkjaik vannak, they have blockages in their circulatory system. a keringési And of course, we rendszerükben. discuss the reasons why that happens. That's another Tehát, discussion, and how that happens. tudjuk and sokaknak what ez you miért can do történik meg, ez possibly megint reverse egy that based on great science. témája, You don't egy hear this estének a stuff from témája. your Western medical practitioner because they're not Itt trained ugye in this. Okay. But tehát anyways, erre nem igen terjed ki a nyugati taking orvoslásnak the a ingredients from these hatásköre. studies, they Ebből found a that it tanulmányokból azt repaired the találtuk, hogy endothelium. az And then you notice that it endotélium improves circulation, and the things like állapota atherosclerosis nagyon would be meghatározó. diminished or disappear. I'm thinking, wow, that's a great Hű, discovery. tehát mit But lehet what caught my tenni? attention? Erre That's good to know in and of felfigyeltem, itself. jó What caught tudni my erről. attention? There is an application Van egy that applikáció, goes into the kidneys. They ami discovered that eljut a the vesélyhez, endothelium, az that's endotélium, there's a component in the kidneys van egy that olyan actually komponens a control blood pressure. vesében, ami a Okay. vérnyomást And they found kontrollálja. that Azt találták, hogy the endothelium, ez az when it's not endotélium, functioning amikor nem properly, működik impacted megfelelőképpen, and inflamed, can gyulladásban cause a van problem például, there. akkor problémát And fog that hozni. there can be kidney damage as well if Vese not károsodás solved. is létrejöhet. And then in the study, I A tanulmányban saw that there was azt a connection láttam, hogy van between egy that kapcsolat, and having to go to the bathroom more often. aha, Thinking, tehát, hogy I ez wonder is could lehet that az be oka, what ez it lehet is. a So here's what I háttérben did. a gyakori éjszakai mosdóba I járásnak. went ahead and took the ingredients Amikor vettem ezeket az from the összetevőket circulatory, a I call my new keringési infoboost here is called buszból, circulatory endothelium az repair. endotélium Okay, repair, that's tehát you can name it megújítás whatever you want to. It looks like it összetevőt, has maybe 15-16 ingredients. 50-60 And összetevő. I took this from the study. A tanulmányból And vettem then ezt, I thought, okay, és azt mondtam, since it rendben van, connected it to the kidney, hogyha ez let's go kapcsolatban ahead áll a vesével, akkor nézzük meg, hey, I wanted to keep the kidney by itself. The Akkor, kidney repair infoboost. tehát ez a vese And do that. I bring javító both of them together. infoboost, The circulatory endothelium aha, tehát repair kapcsoljuk össze a keringés and to javító do és the a kidney repair. vese javító Run both of them. infoboostot, és Now, együtt futtassuk. For me, I did the circulatory endothelium. It's a small A enough one. keringési I ran the whole thing, endotélium, okay. But the tehát kidney one was a bigger one, összekapcsoltuk so I a, did ezt a 50% of kettőt. that after doing a voice scan. És a hangminta adás után And, itt is 50% yeah, és I a fölöttieket remember, vettük. this has been like a month ago. Ez körülbelül And egy I went hónappal ahead ezelőtt történt, and it was like late afternoon, early evening. délután, este, jaj, lefagyott. When I woke up, two things happened. Felébredtem, két dolog The történt. first thing I realized, oh my gosh, Hűha, I slept through the entire night without having to go to the bathroom. aha, tehát végigolottam az egész éjszakát, anélkül, hogy egyszer is kimentem So I volna a thought, WC-re. wow, that's Hűha, amazing. And I didn't hát ez yet connect csodálatos. the dots.
rájöttem, hogy mi is történt, de még fontosabb, amikor ez történik, jobban tudunk aludni éjszaka. Ha jobban tudunk éjszaka aludni, akkor ez segít a test megújításában. Tehát, hogyha nem kell naponta, vagyis éjszakánként többször kimenni, akkor az jobban tud működni, a szervezet, az autofágia is jobban tud működni, beindulni. A régi sejtek tehát minden sokkal jobb, hogyha jól tudunk aludni éjszaka. Mit is tettem? Ez csak nálam működik így? Csak velem történik ez? Ez a vesével kapcsolatos változás? Lehet, hogy ez ébreszt fel éjszaka többször is? Hát ez így volt egy hónappal ezelőtt, és minden problémám eltűnt. Nézzük meg, hogy a kombinációja ennek a két infoboost-nak, formulának, tehát a keringésjavító és a vesejavító működik-e más embereknél is. Nagyon kíváncsi voltam. Tesztet végeztem. Mit is tettem? Van két tagunk, két családtagom, akinek hasonló problémái voltak. Nem tudták végigolodni az éjszakát, mert állandóan fel kellett kelni éjszaka. Gyakran segítek nekik, amikor valamit kipróbálok, és akkor tehát ugye elmegyek az irodámba, felépítek egy új infoboostot, és ebben az esetben, mert az ő irodájukba is van bejutásom, szerettem volna, hogyha tudják, hogy mit is csinálok, és szerettem volna látni, hogy náluk is mutat-e ez eredményt. Vagy pedig ez placebo hatás. Nem akartam azt mondani, hogy valami olyat adtam nekik, ami segíthet nekik, hogy nehogy a placebo lépjen életbe, de szerettem volna ezt kipróbálni velük is. És biztos akartam lenni abban, hogy ez a kombináció valóban működik-e mástól is. Na, mit is tettem? Mind a kettőjüknél, hát ez nem kevés idő volt, 1 óra, 1,5 óra volt, amíg felépítettem mind a kettőnél ezeket a boostokat, és ezt a nagy boostot. Az egyik személy, neki az utóbbi időben, tehát volt neki friss hangmintája. És így tudtam tehát ezt az endotélium javítást megcsinálni. Tehát amelyiknek volt, annak hangmintára adtam, a másiknak ott adtam az egészet. Ez olyan kora este történt. Ugye neki nem akartam megmondani, hogy mind mesterkedek, és neki nem volt aktív hangmintája. Szóval annak a személynek az egészet nyomattam. Ezt az endotélium meg a vese. Az egészet. Szóval, na hadd mondjam el, hogy mi lett ennek a vége. Következő nap, felhívt, akartam velük beszélni. Megkerestem őket. Ugye nekik is ugyanilyen mászkálási problémáik volt éjszaka. Az első, valóban csodálatos, tehát arra felé vezettem a beszélgetés vonalát, azt mondja, te jó ég, csodálatos éjszakám volt, végigoludtam az egész éjszakát, nem kellett WC-re mennem, egyszer se. Évek óta nem aludtam ilyen jól. Hát ez nem csodálatos? Szóval ez az ember azt mondja, mi történt azon a napon, ami ezt hozta, ezt az eredményt hozta. Annyira izgatottak lettek, mert nem is gondoltam, meg se kérdeztem, hogy vagytok. Ők mondták maguktól. Na, szóval ezt akartam veletek megosztani. Nagyon izgatott lettem. Még most is fut ez nálam,
és and not have to jó get up. éjszakán van, Having the tehát same jól végig experience tudom I am. aludni az éjszakát. És ők On is. the other one, Ja, okay. ez az egyik Now volt. the Nézzük a other one was a másikat. little A bit different másik, ő egy because kicsit más volt, the first one I let mert them az have the whole első formula. The volt, second one akinek a was teljeset spark scan, futtattam, a where we're másik saying volt a 50% hangmintás, az of the kidney 50%-os. repair. And so I had to tweak more information from them. So how you doing? Ott, hát ott egy kicsit többet kellett How's everything? előbeszélgetni, You know, hogy how's your vagy, mi health and all of újság, that? hogyan az And egészség. they voluntarily said, well, last night, És akkor azt last night mondta, for hogy the a first múlt time, éjszaka I made it először longer in night. I slept a 6.5 hours 6 before I és had to fél get up. órát aludtam. Okay, well, that's a major improvement. They were excited. Ez is that nagyon nagy változás, I explained to them nagyon what I did. örült neki, Okay, és akkor elmondtam, hogy that mit because tettem. they were confused. What did I do that Aha, might have tehát caused that? They're trying to nem retrace their tudták, steps. hogy mi történhetett, And it's still mi van working a for them háttérben. today. És még most Here's is a big fut question that nekik comes ez. up. Szóval ilyenek történtek. This has happened to me before. I remember having this Emlékszem, conversation történt with ilyen actually velem she was a korábban medical is, doctor. valakivel, I aki remember when we orvos, first came out with amikor the spark először scan, jött a Spark that she was Scan-nel, disappointed in it, csalódott volt, and that mert she found that azt találta, hogy the infoboost that she was az using was infoboost, more amit effective használ, than hatékonyabb. when she spark scanned it. Uh, Now, I don't have an answer for that. I can aha, speculate. tehát amikor But teljes terjedelem ment, this hatékonyabbnak last érezte, week, mint a when I made hangmintás. this happen, the person who ran Tehát the az whole az ember, formula aki a teljes had formulát better futtatja, results than the spark scan version. tehát I don't know vannak why, olyanok, I'm just saying. nem tudom, hogy Okay. mi ennek az oka, So, de vannak, akinek when jobban I've működik, had hogyha a teljeset the full futtatja, mint a results, hangmintával I can speak to adottat. the night now, and I spark scan the one. Tehát And let én, the other one, and let the ugye itt is circulatory az one go the egyiknél full speed. a teljes I'm sharing this with you because I think this formula is ment, a what's up. másiknál You know, 50% és a fölötti. we can share these formulas. Megoszthatjuk ezt a And in here in és another itt month or so. In fact, yesterday I talked to my tegnap contact. beszéltem I egy shared with you that I have kapcsolatommal, a database that's being és egy developed adatbázisról that we're going to be beszéltünk, able to ami access all elérhetést ad things mindenféle from the dologhoz, world that help people ami improve segíteni their tud health, embereknek, and hogy all the javítsa az supporting egészségüket. data and És research. mindez a támogató And from adat this, és we're going to be able kutatás. to pull out of there Mit is, ingredients and natural milyen ingredients összetevők, that természetes have been used összetevők, to get those amelyeket results, with the használnak intent jó of eredménnyel. creating new infoboosts Ez that is we azt can a célt share szolgálja, and hogy build. új And infobusztot so tudjunk I'm trying to alkotni, arm wrestle és with George azt in használjuk. their George-al is future beszéltem development, a instead of további having to fejlődés, enter one of these fejlesztések one at miatt, a time. If there's a way we can hogyha transfer van the arra whole mód, formula, hogy az then it does egész it. formulát Okay. át Someone tudjunk initially is venni. going to have to build it, and maybe I can do that. Ja, But ezt because we már have to én know is that it's in the mondtam. library Hogyha felépítek valakinek and egy a ways formulát, forward. akkor But when we do that, lehessen we már need to arra be able to lehetőség, share hogy that with you. So átvigyem when you get it, valaki másikba, mondjuk egy we can just családtagoméba, a teljes formulát. we can do something where it goes into the system and Tehát it builds the whole igen, system. I mean, ezt the whole a formula with the rendszert ingredients meg lehetne without me having valahogy to úgy enter all that. It takes a long time. csinálni. De hát ez sok So idő. he's going to be on that, okay? De Now, tehát szó van erről is. I Szuper. want to, and I don't want to move on from this yet. I'm going to come back to it, but I'm on my Igen, screen here. I'm akkor pulling itt up van a the next formula képernyőmön that's on a here. This is következő the fourth formula. formula that we're talking Ez a about. negyedik, Okay. amiről beszélek ma. Before I do that, Na, it just mielőtt dawned ezt on me. elkezdjük, húha, nézzük csak. The circulatory endothelium A repair. keringés endotélium javítás. Amikor a kutatását nézem, több mint egy tanulmány szól erről. Van egy összetevő, amiről korábban soha nem hallottam. Lambrokináz. Olyan, mint a natokináz, csak ez lambrokináz. Ebben a kutatásban nem tudtam, mi ez a lambrokináz. A tanulmány azt mondja, hogy ez az összetevő, ez a lambrokináz 300-szor hatékonyabb, mint az összes enzim, és 3-szor hatékonyabb, mint a natokináz. Hűha, ez igen, fenomenális. Kettő dolog, amit nagyon szeretek, hogy segíti az
emberek egészségét, az enzimek és a probiotikumok. Ez a két dolog, amiket fizikálisan is érdemes használni, hogy jelentősen javuljon az egészségünk. Szóval ez a lambrokináz a keringés rendszerünket segíti, támogatja. Ez egy nagyon ütős összetevő. Na, mi is van még itt? Emlékszem, a nattokináz és a szerropeptáz, ezek olyan enzimek, amik szintén benne vannak a formulában. Ezek az enzimek hatékonyak abban, hogy segítenek tisztítani és felépíteni a vénákban, tehát segítik azok állapotát. Nagyon, és a neuropátiával is kapcsolatosak. Ez étrendfüggő is. Mi is okozza? Könnyű dolog. Egyszerű. Tehát mi okoz itt problémát? A feldolgozott élelmiszerek, a cukros ételek és a rossz olajok. Ezeket el kell kerülni. Sok vizet kell inni, és hasonlók. Ez nagyon jó keringésjavító formula. Nem nyilatkozhatunk ki olyat, hogy ez itt mit tesz. Fizikai formában is érdemes néhányat bevinni. Sok dolog van, ami jobban tud működni. Amit itt teszünk, lehet, hogy még jobban működik, mint a fizikai világban. És erre mindjárt visszatérek egy pillanat múlva. Akkor itt a következő a kutis formula, ugye az oltás kivezető. Itt az Egyesült Államokban minden egyes alkalommal felteszik a kérdést, hogy mit lehet tenni. Minden nap halnak meg emberek, tudjátok mi az. Rengeteg kutatás van erről. Nem mondhatjuk azt, hogy ezt megint csak a hírekben halljuk, de tehát első vonalbeli orvosok foglalkoznak ezzel. Korábban több prezentáció során említettem ezekkel kapcsolatos kutatásokat. A kutis formula, vagyis az oltáskivezető mindazokat az összetevőket tartalmazza, amiket ezek a kutatók, orvosok mindenhonnan a világból felderítettek, hogy a rossz dolgok kivezetésében segíteni tud, amit az oltások okoznak. Nincsen már túl sok időnk ebbe mélyebben belemerülni. Egyik hatékonyabb, mint a másik, tényleg nagyon jó. Tehát itt ebben a kutis oltáskivezető formulában nagyon ütős összetevők vannak. Ha megnézitek, én mit is teszek? És akkor ez elvezet a fő témánkhoz. Ha tudom, hogy van egy ilyen ütős formula, vagy ütős összetevő, amikor megjelenik ez az információ, 2-3 kiemelkedő összetevő, domináns összetevő. Sokszor, hogyha ez ott van kéznél, akkor fizikai formában is beviszem. De mindig az információs, tehát az infoboost az, amit futtatok. Lehet, hogy nem mindent értünk, hogy miért lehet jobb eredmény az információs bevitel során, mint a fizikai bevitel során. Hadd osszam meg ezzel kapcsolatos hitemet, és mire jöttem rá, miért gondolom ezt, hogy ez így van. Ez akkor történt, amikor 5 évvel ezelőtt, emlékszem, dr. Cookkal beszéltünk, osztottam már meg ezt veletek korábban is, egy fiatal hölgyről beszélt, aki elment
elment hozzá a laboratóriumba, és elmondta, hogy a skorbut minden tünetétől szenvedett, ami ugye C-vitamin hiányból ered, és amikor a doktor Cook megnézte az étrendjét, látta, hogy nagyon-nagyon C-vitamin gazdag, sőt még C-vitamint étrendkiegészítőben is bevitt, és mégsem tudta ezeket a skorbut szindróma vagy tüneteket elvenni, vagy elveszíteni. Nagyon érdekes volt, ugye ezzel kapcsolatban is van kutatás, nagyon sok, hogy miért nem jutnak el, vagy miért nem tudja a tápanyagokat a szervezetünk beépíteni. Ott vannak a toxinok, mindenféle formája, aztán a mikrobiomunk, hogyha nem működik megfelelőképpen. Nem tudjuk a tápanyagokat felszívni. Vitaminok, ásványanyagok nem jutnak el a szervezetünk megfelelő helyére. Hiány alakul ki. És tudjuk, hogy ahogy dr. Linus Pauling mondta, minden betegség tápanyaghiányhoz vezethető vissza. Tehát amikor megadta a C-vitamin infoboostot, eltűntek a tünetek, a skorbut tünetei. Az első dolog, az én kutatásom alapján azt mutatta, hogy azért volt hiánya a C-vitaminból, ezek miatt a toxinok miatt, amelyek nem engedték a beépülését a szervezetbe. Nem volt képes a szervezete felépíteni. Beépíteni. Tehát amikor megnézzük, hogy mit is tesz a limbikák, a hiányzó információkat adja oda. Dr. Cook azt mondta, hogy ő úgy gondolja, hogy az információ megtisztítja az utat, tehát a tápanyagok el tudnak jutni a szervezetünk megfelelő részéhez. Én úgy gondolom, hogy azok nem ezen az úton mennek vissza, és a sejtjeinkhez az acetil L-karnitin. Én úgy gondolom, hogy a fizikai világban ez a célja, vége, hogy az információt, tehát a fitokémiai anyagoknak is az információja az, ami segíteni tud, hogyha eljut a mitokondriumainkhoz. Itt van a fizikai testünk, de van a spirituális eszenciánk is, és ez egy másik. Az információ, nézzük meg, mit is csinál az információval a limbikárk. Egy fizikai termék, ugye, egy fizikai termék, az úgy van, ahogy az előbb mondtuk, tehát bármilyen fizikai dolgot, hogyha picike és még kisebb részeire bontjuk, akkor mit is találunk ennek a végén? Amikor megnézem, azt mondom, hogy hűha, itt van ez a képesség, hogy adjunk valamit, ami senki más nem tud. Amikor megnézzük azt a rengeteg jó terméket, tegnap beszéltem egy barátommal, van egy csodálatos termék, tényleg nagyon jól hangzik, ki kell próbálni, de a végső soron ez nem azt jelenti, hogyha van nekem ez a fenomenális termékem, nem azt jelenti, hogy ebből hasznom is lesz, mármint, hogy jótékonyan fog rám hatni. Hát ezektől sem gyógyul meg mindenki a csodapirulától. Minden tudós azt mondja, hogy a beépülés az egy kulcstényező. Mert hogyha a toxinok gátolják a beépülést, akkor nem tettünk semmit. Amikor információt veszünk a spirituális formában, akkor nincsen, ami blokkolja.
tud menni akadály nélkül. Ugye a fiziológiai úton van egy csomó fiziológiai vagy fizikai akadály, de információs úton, ösvényen nincsenek akadályok. Hogyha nincsen ez az acetil L-karnitin a szervezetben, akkor megint csak nem tud eljutni a tápanyag a mitokondriumainkhoz. Én ezt a zöld italt fogyasztom minden nap. Minden olyan dolog, ami a fizikai étel, superfood, szuperétel tartalmaz, ezt én ezzel be tudom vinni. Superfood étrendkiegészítő formában is van, de ez a zöld turmix. Tehát ez a standard programom. Tudom, hogy a fizikai szempontból is meg kell tenni a legjobb dolgokat a szervezetünk épülése érdekében. Én nem szeretek itt tablettákat nyeldesni. Ezt megcsinálom, megiszom. Ez a fizikai rész, a fitokémiai anyagok eljutnak. De ha toxinok vannak bennünk a szervezetünkben, ott van az a 11 akadály, akkor nincsen sajnos jótékony hatás, mert nem jut el a céljához. De most mondhatnám a táplálékkiegészítőket is, akkor sem. Vagy azok sem tudnak eljutni, hogyha tele vagyunk mérgekkel. De hogyha információs formában juttatjuk ezt el, akkor nincsen akadály. Ezért csodálatos a limbikát. Mire jöttem még rá? Évekkel ezelőtt, 3,5 évvel ezelőtt körülbelül, 10 éve már aszmától szenvedtem. Egyre rosszabb volt, és mióta használtam a limbikárkot, körülbelül 4 hónapja használtam, eltűnt az aszmám. Az összes tünetével együtt. Pedig klinikailag diagnosztizáltak, hogy aszmám van. És elmúlt. Semmi más nem változtattam. Ugye tehát használtam a limbikárkot, és ezt az életmódváltozást tettem meg, amiről nektek is szoktam beszélni. Tehát amikor megnézzük ennek a történetét, hogy mit is tettem, valamire rájöttem, volt egy összetevő, ami úgy elém ugrott. A lomatium, lomatium úgy írjuk le. Egy kutatás is mutatja, hogy a lomatium megöli azokat a baktériumokat, mikróbákat, amik a tüdő szöveteit sértik. Nincsen étrendemben lomatium. Ez olyan valami, aminek tehát ez itt kiemelkedett ilyen magas 90% értékben a hangminta alapján. És amikor tehát ezt már le tudtam nyomni 60 alá, és eltűntek a tüneteim. Amikor megnézzük a fizikai termékeket, az információ, tehát hogyha a fizikai terméket az információssal együtt használjuk, ez a legjobb megoldás. Az én tapasztalatom az aszmával, ott csak az információ volt, ami segített. Nem szedtem, nem használtam, nem ettem lomatium. Csak az információját kaptam meg a lindikáktól. Mindig nézzük meg a könyvtárba. Tehát fedezd fel, jöjjél te is rá, hogy mi a te lomatiumod, a te szervezetednek az a hiányzó eleme, amire szüksége van a gyógyulásához. Ott van mindenkinek, ami ott lehet.
De ez lehet, hogy mindenkinek más. Az enyém ez a lomation volt, ami hiányzott. Ahhoz, hogy az asztmától meg tudjak szabadulni. A spirituális oldalt, hogyha nézzük, tehát ott vannak a fizikai ételek, az is fontos. A limbikárk, a spirituális eszenciánkat tudja megtámogatni. Ha megnézzük, akkor, hogyha visszamegyek, megmutatta Dr. Cook, tehát én korábban nem ismertem, Dr. Cook mutatta meg, és rájöttem, hogy milyen csodálatos ez a technológia. Nem volt még annyira kifinomult, mint amilyen most, de a hiányzó összetevőket ki tudta mutatni, hogy mire van szükségünk, mire van szüksége a szervezetének. Ez egy olyan eszköz, ami kommunikál velünk, meg tudja mutatni, hogy neked erre van szükséged. Az ősi intelligenciánk beszél ezzel a programmal, hogy tudassa, hogy mire van szükséged. Arra jött létre, hogy ebben segítsen nekünk, és a könyvtárunk folyamatosan nő és nő. A csoda emögött ez a kommunikáció, az a képesség, ami a tudatos gondolatoktól a tudatalattihoz vezet. Ahhoz, hogy kik is vagyunk mi. A spirituális eszenciánk, ez vagyunk mi, ami ebben az avatar testben él, és ez valóban nagyon okos. Van egy olyan rendszerünk, ami segít nekünk kommunikálni ezzel az okosabb részünkkel. És itt van ez az applikáció, a virtuális egészségbolt, és aztán ott van az érzelmi oldal megtámogatása. Az érzelmek szintén nagyon jelentős szerepet játszanak az egészségünket illetően. Érzelmeink is válthatnak ki betegségeket, de még mennyire. És el kell, hogy érjünk az optimális egészséghez. Erre való a cellprogram is. Képesek eltávolítani, tehát a cellprogram képes eltávolítani azokat az érzelmi blokkokat, amik benne vannak a mezőnkben. Hűha, megnézem az időt, és látom, hogy már el is telt. Nagyon köszönöm, hogy itt vagytok minden héten, és tanultok. Nagyon sok jó dolog van, amit megosztok veletek, és ahogy haladunk ezen az úton, ebben az adatbázisban, meg hogy ami lesz majd márciusban, amiről már beszéltem, az az adatbázis, el fogjátok dobni az agyatokat. Csodálatos lesz. Itt tehát folyamatosan nyomást gyakorolok a cégre, hogy bővítse a könyvtárunkat. Legyen csodálatos hetetek. Köszönöm, hogy itt voltatok. You also can remember that number or just write it down. I just dropped it in the chat. 852-556-4949. That's the room. Most Kasa mondja a Zoom meetingnek a számát. Hát, hogy hogyan érjük el. Nyugi. Gépeljétek be. De hát a linket mindenki megkapja a felső vonalától, úgyhogy ez megvan. Osztátok meg! Hívjátok meg ide a barátaitokat, hogy ők is tudják ezeket az információkat. Akkor találkozunk jövő héten ebben a teremben, ebben az időben. Igen, a fordítóknak nincs könnyű dolga, amikor Rodi bele lendül és mondja. Köszönjük szépen, sziasztok, jövő héten találkozunk.